Sziasztok, én Ragadzó vagyok, és ez itt a Live in Hexit World. És itt hexitezni fogunk ebben a részben. Na, kezdjünk is hozzá. Kaptunk egy fákját, meg egy materials and út. Ebbe hogy kell kezdeni, egy recepciót, itt mindenféle izéken. Üdvözöllek az első materials. Te élj túl az első napot, azt nem tudom mi az a bajom, nem tudom, jó fordító. Itt lehet megnézni, hogy ez itt ilyen bányákba termelő cuccot, itt lehet termelni ilyen valamiket, itt lehet készíteni ilyen asztalokat, meg mindent. Ez nekünk jó lesz, én ilyenből nagyon szeretek, ebből építek egy olyan szép házat, és ebből lehet ebből a téglákból ilyeneket építeni. Ilyen cuccokat. És abból lehet megcsinálni a kohót. Én ugye kaptam mi ez már? Bónusz chestet kiadtattam magamnak, és be is írom azt a game rule-t, a keep inventory-t. Keep inventory. Keep inventory. True. És akkor ugye nem fog elveszni a cuccok, hogyha meghalunk. Hát itt kidobott egy havas mező, meg egy valami. Erre a chestet el is viszem. Oké, és ugye van egy csákányunk, amivel lehet bányászni. De vicces voltam. Elvileg peacefulon vagyok, egy ideig azzal fog játszani, mert természetem ez nem jó, hogy én normál gépben toljam, és találtuk is aranyat, és egy Hexical Essence. Ebből lesz a jó cucc. Egyébként azt elfelejtettem mondani, hogy 3 kaszt van. Van ugye a közelharci, van a gyorsfutó, ami elvileg egy felderítőnek, és van a távolharci, ez a tribal, a közelharci az a scale, a futó az meg a thieves, az a tolvaj. Látjátok. Vagy tolvaj, igen. Masztil az az állop. Arany az muszáj lesz. És találtunk egy mezőt, ami van elvileg rajta torony, és egy falu is, egy NPC dungeon. Mi az? Ez a map betöltés, ez egy kicsit be fog akadni a Hexit bennem, de nem érdekel, nem zavar. Ez az Chocobobs, nem, ez nem az volt. De, Yellow Chocobob az szar. Nem tetszik. Ez nem jó. Nem szeretem azt a Yellow. Új. Na jó, és sprintelésben nem nagyon tudok. Jó, nem érdekel. Amit benyomott. Igen. Találtunk ugye azt a laggot, hallod? Na, most szerintem már töltött valamit a map. Ugye ott az NPC falu, mindjárt odaérünk. És akkor találtunk, látjátok, olyan salakot, vagy mit. Meg látok valamit. Egy bánya, vagy mi ez? A gyémánt, jó van, ez már jó jel. Azt a mocskos úristenit. Ajjaj. Ezt a 10 fát ezt én itt elpazarolom. Tudjunk itt csinálni valamit. Gyerekek. Ugye? Szépen ide nyomunk egy ilyen lépcsőzetes cuccot. Beindle megyünk oda. Ez így nem jó. Ez inkább, mi van itt? Mi az izélások? Ó, azt hittem a creeper zöldellik ott. Igen, itt a gyémánt. Először is lehet, hogy ki kéne szedni a vasat. Vagy inkább... Ajaj, mi volt ez? Hallod? Ott én látok. Nem érdekel, hogy az AVG szarba. Igen. Jelen megyünk lépcsőszerűségesen. Ide. Leütöttünk valami virágot. Nem érdekel. Ezek a csontvászfejek, ezeket én beszarok ettől. Ezt esküszöm. Oké, és ide csinálunk ilyen lejárót. Ajjaj, nem csinálunk.
ezeket elvannom, ki lehet szedni kőcsákánnyal. Igen. És találtunk mögötte a lazurított is, amit már nem lehet. De azt lazurított ki lehet szedni kőcsákánnyal. A redstone-t azt már biztos nem. Ja, azt már nem. Lazurított azt még nem tudtam. Azt mondom, hogy a vasnál nagyobbakat nem lehet kiszedni kőcsákánnyal, de hát. Találtunk lávát, még egy koponyafejet és aranyat. Itt valahogy itt ezt meg kéne oldanom, ugye a föld az nem égem. Hallott, belagolt. Nem baj. Ugye, kiszedjük a vasat, és akkor kiszedjük a gyémántot, meg minden lévő cuccokat, mert gyémántal jó kezdeni. Ugye, van elvileg 6 darab vasunk. És találtam én még valahol vasat, vagy ez nem az volt? Anyád, ezt kiszedem. Ezt felteszem. Eskü. Haha, ez nagyon jó. Ott is van még nagyon, de nagyon-nagyon sok redstone van, és ez nem jó. Vagy jó, hát, de... Jó, én itt vissza is megyek. Okés. Na jó. Először is körbeásom ezt a gyémántot, hogy mennyi lehet kb. Biztos van még emögött, nem, akkor a mögött, nem. Ez 3 gyémánt, én megölöm magamat. És 3 gyémánt, és most komoly. Én ezt a szemet, ezt kiszedem itt. Jó, szín, ez jó. NPC faluban így nagyjából látok 2 tornyot mellett, abból azt kifosztom, mint akkor elkezdek utána már normálni játszani. Ez a kezdet. Nem vagyok az a profi Minecraftista, nem érdekel. És ez az első videó a csatornámon. Inkább majd tekintsétek meg, mert jó lesz. Okés. Ez jó az a csont, mert akkor majd tudok csinálni csontport, és akkor jó lesz. És akkor ki tudom gyorsan leveszteni a fákat, meg a búzákat. Jaj, de jó. Ez az. Ugye itt kijöttünk, és akkor lehet, hogy fel is megyek, a gyémántot addig azt még itt hagyom. Nem, még nincs vascsákányom. Elnézünk abba a faluba, szerintem addig a lazurított, mert elvileg, azt, hogyha jól tudom, akkor ez valami kinyílik este szerintem, akkor az ráteszed egy csákányra, amit te csináltál a kohóból, és arra tesz szerencsét. Egy lucky, hogy többet ad egy izéke. Kiszedsz. Igen. És ez jó. Mondjuk, hogyha van egy démantod, vagy minden, meg nem tudom én, akkor nem egy gyémántot fog adni, hanem 3. Na itt fel jumpolgatunk azon a dombon, vagy minek nevezhetném azt, mert az még nem megy. De jó nyomon. Na jó, azt nem szedjük. Ezeket még sosem kedveltem ezeket. És már szerintem megy le a nap, nem érdekel, peaceful vagyunk. Magyarul békés. Igen, itt a slime sziget. És mindjárt itt vagyunk. Megint ez nagyon jó. Hegy tetején. És ki is fog. Ma mentek befele. Menjetek, én addig is fosztogatok. És nincsen megint kovácsotok, hogy baszoras. Előzőben se volt, így játszottam magamban. Ott se volt kovácsot. Milyen falu ez? Dickman. Ujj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 
Nem nagyon jó ez a kicsike. Fejlesztek majd rajta, hogyha lesz pénzem. Oké, és itt is kilopjuk. Torony, azt kifosztjuk. Ezt jön, veszek répát, burgonyát. Burgonya az kell, akkor az kisüt hoz többet tölt, mint egy répa. Na, van vagy 35 répánk, 37A, majd átállom. Hol van burgonya? Azt szerintem ott az a legalsó, természetesen. Mondom én, azt nem hiszem. A répa is. Burgonyában jó sok megért, úgyhogy bollát sok lesz. És még itt van répa. Kettő darab ért meg. Oké, és kifosztjuk, ugye este van, peaceful van, nem spawnolnak zombik. És kifosztjuk a törnyöt.
Ami ez a nagy torony, ez az szeretem. Nem az, ami a földbe merül, azt én... Jó, jössz az le kell menni. Azt a... Hallod? Hallod? Ó, Mari. Jaj, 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 jaj. Fel lehet mászni ezen a lindákon, az mondjuk vagány. Ez tetszik. És itt van a lomb. Ezt ne szívas meg. Jó van. Itt felmegyünk. Csinálunk valamit. Kiszedjük a párt. Elértük ezt a achievementet. Nem értük el semmilyen achievementet. Oké, és ide szépen be is törünk. Az aljáron megfúrjuk. Hallod? Ez mi? Jó, akkor feljebb megyünk. Aha, ott a bejárat, akkor azért tűnődtem, hogy ott még az alján nincsen semmi. Fa. 1, 2, 3, 4. És akkor kell még egy. Itt van egy ilyenünk, ez jó. Jep, legalsó szinten ilyen szarok vannak. Azt a követ, ezt elviszem azért. Meg ezt a többi, az nem kell. Ujjjjjjjjjjj, lag. Elvileg ebből kapunk XP-t. Jól tudom, vannak. 5 kaptunk, hát 5-ösek voltunk. 5 kapunk, jó van, ez így jó. És kifosztogatjuk a chesteket. Ilyen thief. Új, ez jó. Szén, répa, meg Battle of Enchant. Kaptunk egy... Iron Pixels. És egy Enchant Book. Azt nem tudjuk milyen. Kiszedjük azért ezeket, hogy tudjunk enchantolni, mert nem olyan enchantable, mint a normál Minecraft, hogy beteszed azt minden, vagy bármit ad ilyen random, hanem itt be lehet állítani, hogy mit adjon. Ezek jók. És akkor ugye az ki ez milyen szartorony volt. Ugye itt meg gyémát lesz. Ender Giant van, ez kell. Meg ez is. Ez mi? Ezt nem tudjuk. Azért kiveszünk már. Jó klik. Ja, nézzük. Nem? Jó klikkel. Semmi. Érdekel, ott találunk még egy tornyot, szerintem az a szétrobbant, azt én azt nem megyek oda. Az úgy rossz. Nézzük, belássunk a vízbe. What the fuck? Ez az. Japi! És nem estünk, nem haltunk meg. Ez jó. Ez jó, gyerekek. Én még van cobblestone-om, azzal felmehetnék. Van jó sok coblestonem. Okés. És akkor itt kell majd egy jó nagyot már felmennem. Vas, azt kiszedjük. Az jó. Most már van rengeteg vasunk. Találtunk még ebbe a cuccba. Oké, és van kiéget nélküli 11, meg 14. Elazurít. Az az egy volt. De kár. Na, este van. És még kicsit vándorolunk. Azt mondom, hogy 20 perc. 20 perc, 12. Abból egy hadni. Úgysem érdemes tovább. És minek úgysem nézitek meg egy fél órás videót. Csitek mindegy. És ott még megnézzük, hogy az ott a toronya, vagy valami bánya barlang szerűségű. Az egy szét robbant. Az szép. Hallod, itt minden izénél vannak koponya fejek, minden barlangnál. Hú, de megijesztenek.
Van 2 botunk, azt elhasználjuk a szenet. 8 fákjára. Ez is valami. Démánt kéne még. Mindegy. Ez nekünk nem kell. Van egy félbehasott torony, vagy ha annak nevezhető. Már ez így hirtelenjében fogalmam is, hogy valami. Ej, pumpkin! Na jó, ennek bedöltem valamikor a csapdának, de most nem fogok. Ez az. Ez valami. Anyád! Hol? Azt a büdös élet! Hát tudtam, hogy ez lesz belőle. Az mi a szar? Hallod? Azt a rohadt. És beröltem még egyszer a csapdának. Jó van, szép volt. Most fontosakat kilopom. Ez a kibaszott mennyiségű létre. Elvasású, mi nem kell. Föld. Létre. Elvasású. Hallod? Ez nagyon. Ez brutál. És megint bedöltem. Á. Nem jó az így. Tudod, valami létrákat leszedett, vagy... Ja, jó, így, nem. Jó, ott ilyen Blazek spannoltak volna, jó, hogy peaceful-on voltam. Ezt nem éltem volna meg. Jó, ott nem töltődik ilyen gyorsan a HP, és az úgy rossz. Most ugye kivilágosodott újra, és találni kéne gyémántot, mert nem akarok már visszamenni oda. Azt túl lusta vagyok. Ezt szeretem ezeket a világító gombákat. Jók. Dikka száj, lekváros. Lekváros. Bukta. Nem kell nekünk mány. Na, hát ez itt ilyen, hogy is mondjam, valami furcsa rész lehetett. Hát, így alakult ez a videó. Majd legközelebb is, legközelebb biztos jobban fog alakulni, akkor nem bénázok ennyit. Új, ott áttérünk ilyen mezőre. Azt a büdös, új. Ja, ezek jók, ezeket szeretem szétüzegetni, és ugye van vascsákányunk, akkor már lecseréljük. Na, vasat kiszedjük vascsákányra. Ja, egyébként League of Legends-ről is fogok videókat venni. Csak úgy jelzem előre, majd lesz egy vlog bemutató. Egy miner hordmányos. Itt kijöttünk a barlangból, és vár minket egy tundra. Mi ez? Fú, tudom, kéne egy olyan cipő, ami elvileg befagyasztja a vizet, hogyha rálépsz. Azt tudom is annak mi a neve. Valami freezy boots. Olyasmi. Ez is szeretem, ezeket a tornyokat is, csak ezt nem annyira. Mi az első szinten még nincs, második szinten sincs, harmadik szinten van. Chestlap, hát... Egyel feljel mehetnénk, miért nem. Csak kicsit laggol. Véletlenül 2 testem le. Hát itt... Búza. Abból tudunk kenyeret csinálni, és meg fogunk élni. Ja, itt már voltunk, akkor egyet lejjebb esünk. Mik vannak itt, gyerekek? Ásunk van. Mindenünk van. Jó. Itt van ásó, azt elvihetnénk. Ez elvileg így fájdalmas, hogyha hozzáérsz, nem baj. Meg vannak vas, az jó. És kidobjuk, ami nem kell. Hát egy... Hát csinál semmit, ez nem kell.
És most így rohangálhatunk felfele, amikor lejöttünk. Ez a nagy hátránya. Na, köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek. Majd jelentkezünk máskor. Itt Ragadzó volt. És vígan tovább. Jön a következő idő. Sziasztok!